Úgy voltam vele, hogy veszteni nem, egyszerűen csak nyerni tudok mindennel, és milyen jól döntöttem, már úgy gondolom, hogy bőségesen túlszárnyalta, amit elvártam. De tényleg. Peti Róbert vagyok, a Máltai Szeretett Szolgálat Egyesület munkaerőpiaci mentora, és most jelenleg Taktaszadán vagyunk a jelenlétponton, ahol október 15-én indítottunk egy virágkötő tanfolyamot ügyfeleink részére. Különféle csokrok, dísztárgyak készítését fogják megtanulni. A tanfolyam végeztével remélhetőleg ezzel a tudással és a kapott tanúsítvánnyal el fognak tudni helyezkedni a munkaerőpiacon, illetve a mindennapuk részeként tudnak majd különféle dísztárgyakat készíteni rokonság körében, esetleg a lakosság körében. A hobbi virágkötő tanfolyam egy 80 órás gyakorlatorientált képzés. Ennek a célja, hogy a résztvevők elsajátítsák a virágok kezelésének és előkészítésének az alapjait, valamint képessé váljanak arra, hogy a különböző alkalmakhoz, évszakokhoz köthetően díszeket, csokrokat és kiegészítőket készítsenek el. Ezzel a képzéssel önálló vállalkozást nem lehet nyitni, viszont különböző virágboltokban, kereskedésekben alkalmazottként el tudnak helyezkedni. Meg tudjátok ti is majd úgy aránylag fejben tervezni, hogy mi az, amit szeretnétek rárakni, vagy mi az, amit nem szeretnétek, de úgyis segítek. Nagyon pozitív visszajelzéseket kaptam eddig az oktatónktól, arra vonatkozóan, hogy nagyon-nagyon lelkes a csapat, és itt vannak, nem hiányoznak az óráról, figyelnek, és tényleg mindent megcsinálnak, amit az oktató kér. Nagyon szépen haladnak. Borsod megyében vagyunk, és a munkaerőpiac mondjuk úgy, hogy nehéz. Végzettség nélkül lehetetlenség elhelyezkedni. Bent ülő asszonyoknak ez lesz nagyrészt az első képzettségük. Felmértük a munkaerőpiacot, természetesen környező városokban el lehet helyezkedni, nem is tartósan, de nagyobb ünnepek előtt alkalmi jelleggel mindenféleképpen. Illetve vannak olyan munkalehetőségek, ahol elsősorban nem ez lesz a fő tevékenység, de ezt a tudást majd tudják hasznosítani. Szeretném megtanulni, szeretnék benne majd dolgozni, és ha lesz rá lehetőség, meg szeretem az ilyen kézműves dolgokat. Készítettünk virágcsokrot, minden szentekre egy ilyen kisebb koszorú. Mindegyik folyamatot nagyon nagy érdeklődéssel készítjük el. Színes a paletta, mindig tanulunk minden órán valami újat. Hogy kell kötni a csokrot, hogy kell csinálni a kopogtatót, hát szinte mindent, ami a virághoz kötődik. Munkáltatókat is fel kell készíteni arra, hogy milyen embereket igyekszünk elhelyezni, visszamaradott településen élnek, nehéz a bejárás, nem rendelkeznek olyan nagy tapasztalattal nagyon sokan az elsődleges munkaerőpiacon, de hál' Istennek vannak sikerélmények. Vannak tartós elhelyezéseink, most is folyamatban vannak elhelyezkedések, úgyhogy működik a történet. Készült a Széchenyi Terv Plus program keretében az Európai Unió finanszírozásával.